Köszöntöm Önöket! Ez itt a Rondó 6 nemzetiség 7 nyelven beszélő műsora. A házasság hete alkalmából több nemzetiségi kötődésű házaspárhoz látogattunk el, hogy mai adásunkban megosszák velünk tapasztalataikat szeretetről, bizalomról és elfogadásról. Tartsanak velünk a következő 25 percben! Doncsev Tosó bolgár-magyar író, szociológus és felesége Edith 55 éve házasok. Egy közös egyetemi barátnak köszönhetően ismerkedtek meg. Én a közgázra jártam, és mikor első éves voltam, akkor kaptunk egy negyedéves ilyen patronáló fiatalembert. Augusztus 10-valahányadikán kaptam egy lapot tőle, hogy akkor, ha neked is jó, akkor elmennék egy bolgár barátommal. Mondom, atya úristen, beszélhetek oroszul, hát ki gondol ebből akármire is. És hát ugye jött az Zoli, meg egy fiatalember, délceg fiatalember, akkor még fekete hajjal, és mondom neki, hogy zdrászúj. Aztán elnevette magát rögtön, és mondja, hogy beszélhetsz hozzám nyugodtan magyarul is. Na, mondom, hála Istennek. És akkor este elmentünk, a Illés hangverseny volt a szabadtéri színpadon, jól éreztük magunkat. Utána pedig betértünk egy kis táncikára, a Kristály étterem teraszára. És még másnap is ott voltak. És akkor Tosó mondta, hogy ő most elutazik Bulgáriába, de majd ír. Akkor még én azt hittem, hogy sikerül a felvétel, és hát az elkövetkezendő 4 évben én Bulgáriában leszek, de hát nem így alakult. Erről írtam is elbeszélésemben a Jamboli jósnőnél, elmentem jósnőhöz, és hát az rögtön megjósolta. Tehát volt egy ilyen sorszerűség, hogy mi fog velem történni az elkövetkezendő években, és be is igazolódott. Bekötik a fejedet. Ja. Én első perctől kezdve nyugodtan lehet mondani, hát nem titok ez, hogy beleszerelmesedtem ebbe a bolgár-magyar fiúba, és hogy én itt tanultam meg végül is bolgárul. Még anyám mondta, hogy jaj, hát mit akarsz ettől a fiútól, ő is érez valamit irántad. Mondom, hát ő az az ember, akivel úgy érzem, hogy az életemet le tudnám élni. A ruszin származású képzőművész házaspár, András és Andrea, mindketten Kárpátalján születtek és nőttek fel. Hogyan kezdődött a ti kapcsolatotok, szerelmetek, megismerkedésetek? Én kezdjem? A kapcsolatunk felvételével kezdődött. Az iparművészetibe felvételiztem, és egy osztályba kerültünk, és néhány évig, 5 évig tanultunk együtt a filmmegmunkálás, nem tudom. De én már az előkészítőn felfigyeltem rád. Igen? Igen. Igen, nagyon jó barátok voltunk kezdettől fogva, és akkor ebből a barátságból meglepetésszerűen, váratlanul, ugye mi se számítottunk rá. Elmentünk egy házi buliba, és ott megtörtént az első csók. És akkor egyből másképp kezdtünk egymásra nézni ezután. És ez mikor volt? Igen, február 1988. február 12. 3 év után úgy döntöttünk, hogy szeretnénk összeházasodni. 2 tanúval elmentünk és összeházasodtunk. Május 31-én házasodtunk össze. 21 évesek voltunk. Még azt mondta, aki összeadta minket, hogy
Andriciu, cu ce am trăit persa a mája? Budete se máját nézd. Igen, ez volt a lényeg, igen, hogy mondom, ne májusban házasodjatok. Mert holnap megyünk barátommal autostoppal Prágába. Akkor fiatal művészként Károly hídon Prágában portrékat festegettem. Először grafikákkal készültetek. És összejött annyi pénz, hogy meg tudtunk hívni Andikát, én meg tudtam hívni mézes hetekre, és akkor eltöltöttünk még egy hónapot. Justina a Poznanyi Zeneakadémiáról cserediákként, Róbert pedig a budapesti villamosmérnöki kar elvégzése után mesterképzésre érkezett Stockholmba. Hogy emlékeztek vissza az első találkozásra? Ó, hát én nagyon emlékszem, Robi nem emlékszik rá, de én emlékszem, hogy pontosan, mert ebben kiderült, hogy én zeneakadémián tanulok, és mi beszéltünk a Kodály módszerről. Szóval Robi mesélte, és mai napig emlékszem, mert igazából én csak Svédországban megismertem ezek a fonogesztika, úgy mondjuk lengyelül. Akkor még angolul kommunikáltatok egymást? Igen, hát persze. Még elég sokáig angolul. Esküvőnk utánig akkor kezdtük így átvezetni, hát főleg Justina a magyarral gyorsabb volt, mint én a lengyellel. Itt helyben anyós képzést kapott, úgymond, mert más eszközük nem volt a kommunikációra. Meg hát a mélyvíz egyből, mert védőnőtől kezdve minden helyi kommunikációban hamar fel kellett venni magyarul a kesztyűt, úgymond. Hát ez már ugye az esküvőnk után, amikor itt kezdtük el a közös életünket, hát a stockholmi megismerkedésünk meg az esküvő között viszont egy jó, hát 3 vagy 4 év távkapcsolat történt, ugye távkapcsolatban voltunk, amikor fél év után Erasmus hallgatóként ugye a Justina ott végzett, és hazament Lengyelországba, én meg ott maradtam Stockholmban, mert nekem még bőven volt hátra ott a diplomáig, meg diplomamunkával együtt még egy plusz évet ráhúztam, úgyhogy azt az időszakot azt végül is végig távkapcsolatban. Hát az, igen, a Skype meg az e-mail, ez volt a két eszköz. Némi látogatással, tehát volt, hogy Justina jött. Igen, viszont cserébe, hogy nem láttunk egymást egy csomó ideig, 3-4 hónapot, de amikor végre megjött a pillanat, hogy tudunk találkozni, akkor kb. Egy hét voltunk, és minden nap. Dária még 6 évesen az ukrajnai Szumiban kezdett táncolni. 13 éves volt, amikor Magyarországra költöztek. Férjével Tamással 13 éve alkotnak egy párt. Mi volt előbb? Tánc vagy szerelem? Tánc. Tánc volt előbb. Ugye a tánc világ Magyarországon elég kicsi. Tehát azért mindenkit ismer. Nyilván versenyeken mindig láttam, hogy úristen, ő a Gellai Tamás, aki táncol magyar bajnoki döntőket, én meg csak tervezek oda jutni. Volt olyan tábor, ahol én tanítottam, és akkor a Dáson részt vett, mint táncos. Tehát már régóta ismertük egymást. Az, hogy közeledni értelemszerűen nem közeledtünk még az elején egymáshoz. És egyszer mondta, hogy ő lemegy egy versenyt nézni, én is akkor mondtam, hogy akkor csatlakozok, megyünk versenyt nézni. Mentünk le, én meg mondtam, hogy tök szívesen próbálnék vele. Ő mondta, hogy én magas vagyok, ő meg alacsony, mondtam, hogy jó, akkor ezzel meg is beszéltünk, én magasabb vagyok nála, nincs semmi esély. Lement a verseny, és egyik napon hív a Gellai Tamás, mondom, biztos hagytam valamit az autóban, mit lehetett az. Mondja, hogy figyelj, mit csinálsz, gyere, táncikáljunk. Mondom, hát de még mindig ugyanolyan magas vagyok, tehát nem értem, hogy mi változott azóta. Mondta, hogy de csak táncoljunk ilyen buliból. Mondom, jó. Eljöttem, táncoltunk, láttak az edzői, kiderült, hogy nem is vagyok magasabb, de milyen jó, ez jó volt. És ennyi. Utána egy hétre rá felhívott, hogy akkor szerintem tök jó lenne, hogyha együtt táncolnánk. És akkor elindult a közös munka, a táncmunka. Igazából munkakapcsolatba akartunk kezdeni, semmiképpen sem az, hogy most akkor a párkapcsolat és a munkakapcsolat az valahogy így csavarodjon. Aztán amikor már szülők is rákérdezték, akkor mondtuk, hogy na jó, akkor ezt valószínűleg nekünk kell megbeszélni, hogy akkor most együtt vagyunk, vagy nem. Azért az elején azért nem volt az annyira egyszerű. Én egy hónap után azért mondtam, hogy nem szeretnék vele táncolni, mert volt egy némi maximalizmus a felém, meg minden, úgyhogy mondtam, hogy inkább nem, mert a baráti kapcsolat is már romlott, és akkor mondtam, hogy akkor inkább maradjunk barátok, de ne táncoljunk. És utána meg sikerült ezt megbeszélni. Nyelv nekem elég gyorsan ment, meglepően, de megmondom őszintén, hogy én nagyon sokat imádkoztam, hogy valahogyan tudom kezelni ezt a helyzetet, és egyszer mintha valamit kinyílt a fejemben, és akkor megjött ez a nyelv.
viszont nem tudom, másfél hónap után, vagy egy hónap után kezdtem már ilyen egyszerű mondatokkal beszélni, sokat már értettem, de na mostanában már dolgozom magyar iskolában, magyar gyerekeket oktatom, szóval teljesen ilyen magyar életet kb. Azt nem gondoltad volna kezdeti Kodály módszernél, hogy 10 év múlva szolfés tanár leszel egy magyar iskolában? Hát nyilván bíztam benne, hogy zene azért ez egy annyira univerzális nyelv, hogy mégis akármilyen nyelven, ha csak mutatom, vagy éneklek, akkor csak működni fog. 1, 2, rajta! Mi az, ami segített, hogy megerősítsd magad, hogy jó helyen vagy, jól döntöttél? Hát nyilván ezt, hogy már ott a férjem, és ez a rendszeres templomba járás, hogy mindig vasárnap volt egy ilyen erősítő nap, hogy akkor a Szent Misére elmentünk, imádkoztam, lengyel templomba is jártunk néhány, itt a Diósdi templomot is, úgy kezdtünk ismerni valahogyan az itteni közönség, itteni emberekkel. Azért jó párszor mentünk Lengyelországba, illetve az első gyermekünk kint született Lengyelországban, mert Justina így elsőként azt szerette volna, hogy ott van anyukája is, és ott van a otthoni biztonságos közegben, ott az nekem volt kicsit mélyvíz, de azon kívül, hogy évente többször utaztunk, a mi közös pontunk az mindig az volt, hogy templom és a közösség, illetve a család mindkét oldalról nagyon támogató volt, tehát én szerintem ez is isteni áldás, hogy mind a két oldalról ilyen helyzetben igazából eleinte az, hogy szabad utat adtak ennek a dolognak, hogy tehát nem állt ellene úgymond senki, később meg támogattak. Az én nyelvtanulásom is elég döcögősen indult, és a sógor volt az, aki erőszakosan azt mondta, hogy ő nem hajlandó velem angolul beszélni, lengyelül, de mondom, én még nem tudok úgy lengyelül, hát nem fogunk tudni semmit, nem érdekel, nem, csak lengyelül, és ez tényleg beindított valamit, és bár hibásan, de így döcögve így elindult, és működött. És én igazából javasolnám és ajánlom mindenkinek, hogy tanulja egymás nyelvét, mert sokkal bensőségesebb kommunikációt ad így. A kapcsolatunk alakulása pont arra az időre esett, amikor kezdett szétesni a Szovjetunió. Én meg mindig úgy éreztem, hogy én ebbe a káoszban nem akarok lenni mindenképpen. Ha volt már ilyen lehetőségünk, hogy kiköltözünk Magyarországra, akkor nyilván megtettünk ezt a lépést. Egyébként én úgy érzem, hogyha ilyen nehéz, mert valóban változtatni az életkörülményeket ennyire drasztikusan, meg ráadásul 20 évesen, ez hozzájárul nagyban ahhoz, hogy hosszabb kapcsolat alakuljon a két ember között, mert akkor sokkal több hirtelen jött helyzetet meg kell oldani, nehézséget megoldani. Ez valahogy összekovácsol, te hogy látod? Igen. Igen. Kompromisszumkötés, közös megoldások, közös döntések meghozatala. Igen, és nincs háttér. A legnehezebb, hogy nem volt itt a szülői háttér, aki mindenbe terelget, mindenbe segít, úgyhogy tényleg ide jöttünk, és itt voltunk ketten. De szerencsénk van, hogy Vácra kerültünk szerintem, mert az emberek annyira támogattak mindenben. Igen, azt akarom én is mondani, hogy nagy szerencsénk van azzal, hogy Magyarországon nagyon befogadó közösségbe találtunk. Mi úgy indultunk neki az életnek, hogy semmink nem volt, teljesen új helyzetből indultunk, és azt tudom mondani, hogy ez sokkal jobb, mint ha egyedül, ha teljesen egyedül csinálod ezt végig. Nulláról is lehet mindent elkezdeni. Nem? Csak a szerelem volt, semmi más. Ez tetszik nekem, ez az aranylakodalmat, ezüst hajat, vas egészséget kíván Kati és a Frici. Milyen 55 év volt ez? Régebben még az elvet követtük, hogy nem múljék el a nap a te haragoddal. Tehát akkor mindig este megbeszéltük, nagyjából kibékültünk, most már van, amikor elmúlik a nap a haragoddal. Kivitatkozzuk magunkat. És én jobbnak tartom ezt mindenféle szempontból, hogy ütköznek a nézetek, és úgy jobban tudunk előre jutni.
Szóval az, ahol mindig békesség van, ott az egyik mindig nyel, mindig vesztes, és akkor utána jön a robbanás. Nálunk kisebb robbanások vannak, kisebb földrengések, kisebb megigások, de nem olyan értelemben, hogy na most költözöm, meg nem tudom mi, hanem kivitatkozzuk magunkat, aztán kész. A bolgár kultúra vagy viselkedésmód az hat az emberre, tehát a bolgáros átgondolást, a háromszor méri, egyszer vág elvét próbáltam megvalósítani, és aztán hát kettőnk között is nyilvánvalóan néztem, hogy Editke hogyan látja a dolgokat. Írtam is ilyen könyvet, Gondolatolvasás címmel, hogy ez is szükséges, hogy látjuk-e, hogy a másik várhatólag bizonyos konfliktus helyzetekre hogy reagálhat. Gondolatolvasás. A nők azt szeretnék, sőt, el is várják, hogy szerelmük, férjük találja ki rejtett vágyaikat. A férfiak azonban többnyire a második jelzőrendszer szülöttei szóból értenek. A félreértések és a konfliktusok java a két jelzőrendszer eltérő preferálásából ered. Hölgyek, urak, tanuljátok és használjátok a másik nem nyelvét, ha harmóniára vágytok. Bár az ellentétek szikrázásából nem csak bosszúság fakad, így születik a szenvedély is, ami megszépíti és izgalmassá teszi az életet. Már jó 15 éve van a tánciskola, és itt nem nagyon volt olyan, hogy valaki ajtót csapkodott, vagy veszekszik, vagy ilyesmi. Erre figyelünk is azért tudatosan, hogy még csírájába elfolytani ezeket a dühös dolgokat. Mi sem mutatjuk ezt, hogy tánc közben elkezdünk vitatkozni és veszekedni, vagy kiabálni egymással például. Tehát nagyon-nagyon szépen dolgoznak itt együtt. Lehet a mi hatásunk is, meg lehet így a rendszer hatása is, de tényleg. Igen. Ha teszem azt mondjuk otthon, vagy a magánéletetekben történik egy konfliktus, akkor azt kívül tudjátok hagyni a táncterem ajtaján kívül? Mindegyik hat mindegyikre szerintem, de nekünk az a jó, hogy általában úgy vannak ezek a kis hullámaink, hogy mindig változik. Tehát nagyon ritka az, amikor mindketten ilyen negatív hullámban vagyunk éppen, és akkor, mivel ugye nem egyszerre van, ezért a másik mindig tud segíteni. Ugye ebből a kis negativitásból kihúzza a másikat. És ez a jó, hogy mi nagyon-nagyon sokat beszélgetünk mindenről, akár az érzésekről, a napi dolgokról, bármiről. Bármi félelmünk van, vagy aggodalmunk, vagy pozitív dolgunk, azokat mindig meg szoktuk beszélni. És egyébként az, hogy esetleg ilyen életbeli problémák vannak, azt azért én azt mondom, hogy beszoktuk hozni a táncterembe, de akkor konkrétan azt szokott történni, hogy lehet, hogy az edzés az sínylik, mert érzi az egyikünk, hogy a másiknak problémája van, és akkor azt veszik észre, hogy így elkezdjük így megbeszélni. Talán még a tánc közben sokkal jobban például érzünk azt, hogy valami más zavar. Tehát már a tánc se úgy megy. És ha zavar, akkor általában elkezdünk először nyilván egymásba keresni a problémát táncban, megoldani valahogy technikai módon, hogy akkor a tánc miért nem megy, viszont rájövünk, hogy nem a tánc nem megy, hanem valami zavar. Érzem a táncban, hogy valami teljesen máshol van, tehát máshol repül, és akkor leülünk, és akkor 10 percben megbeszélünk, vagy akkor abba hagyjunk az edzést, de ilyen is van, és akkor oké, akkor inkább megyünk kávézni. És akkor a kávé alatt egy jó kis süti mellett teljesen megoldódik. Mindent átbeszéljünk, és akkor lehet, hogy ez az edzés jobb is, hogyha kimarad, mert akkor nem vesztünk össze a táncon. Versenyre szerintem még nem volt ilyen, az nem tudom hány év alatt, hogy mi versenyre összeveszve mentünk. Jó, ehhez kellettek emberek, meg idő, tehát hogy ehhez kellett egy sportpszichológus, és ezzel megtanított, hogy bármi történik, beszéljük. Ha veszekedünk is például, akkor veszekedünk. Ha van ilyen feszültebb helyzet, akkor van, igen, szokott a végeredményben nyilván van, de a végeredményben nem az a célja a veszekedésnek, vagy valami konfliktusnak, hogy bebizonyítsd az igazságodat, hanem az, hogy kiabálsz valójában, hogy hát nem látod, hogy mennyire szeretlek? Igen. Hogy nem látod? Szerintem ez nagyon fontos, hogy ne legyünk önzők, hanem tényleg átérezzük, másiknak is van véleménye, és ugyanaz az igazsága megvan neki is, mint nekem. Szerintem mi eldöntöttük, hogy mi tényleg az egész életünket szeretnénk leélni együtt, és amikor Andris udvarolt, akkor mondta nekem, hogy ő azt szeretné, hogy 100 év múlva is itt az Ung partján fehér tornacipőkbe fussunk.
A hit a családdal egybeforva igazából nem volt olyan problémánk, amin így nem tudtunk volna túljutni. Nyilván, amikor nagyobb a probléma, lehet, hogy szó lenne valamilyen szakemberről, aki tud segíteni, de mondhatunk, hogy most nekünk ez is sokat segít, hogy családcsoporthoz tartozunk, 5 házas pár vagyunk, és szoktuk havonta egyszer találkozni. Ehhez hozzátársul a lengyel közösség is Kőbányán a templommal. Zenei szolgálatot vállalunk itt is, ott is. Ezt néha sok úgymond kiegyensúlyozni, hogy hol legyünk. De egy ilyen közösség az például szerintem szintén átveszi kicsit a terapeuta szerepet, mert nem minden probléma nemzetiségi eredetű, és pont ilyen hasonló korabeli családokkal ezt így jól tudjuk együtt kezelni. Ezeknek van egy vezetett tematikája is, lehet abból is meríteni, de minden család hoz valamit igazából, amit ő éppen abban az időszakban érdekli, vagy nehézségnek tartja, és akkor azokat szoktuk átbeszélni. Itt ez általában össze van fonódva valamelyik evangéliumi résszel, és azzal kapcsolatban beszéljük át a hétköznapi dolgokat. A sétálás az a Covid-dal jött. Akkor nem voltunk jó egészségügyi állapotban, már olyan értelemben nem volt jó az erőnlétünk, úgyhogy először csak az utca végéig tudtunk elmenni, meg vissza. És amikor legutóbb kint voltunk Szófiában, akkor 10 kilométert gyalogoltunk egy nap alatt, és mondhatom, hogy meg se kottyan. Tavaly ősz óta pedig hát járunk, igen, jogázni. senior joga. Mi tényleg mindenhova együtt megyünk, a közérbe szólnak, vagy a gyógyszertárban múltkor. Mi történt? Csak nem beteg a férjem? Nem, miért gondolja? Mert mindig együtt látom magukat, és most nincs itt. Mi tényleg 24 órában vagyunk együtt, sőt, az a fura, amikor nem vagyunk együtt, inkább azt mondom. Úgy alakítottuk már ki a mindennapjainkat, hogy megvan benne az én idő, tehát tudunk egymás mellett is egyedül lenni, tehát ez a legjobb ilyen megfogalmazás. Mindkettőnknek vannak ilyen kisebb hobbiai, ami ki tudja kapcsolni, és ehhez nem kell feltétlenül, hogy mondjuk elmenjen az ember 30 kilométerre arrébb a párjától, hanem ezt megoldjuk, bemegyünk az egyikünk egyik szobába van, vagy esetemben például kutyasétáltatást, egy ilyen idézőjeles én idő, a Dása esetében ilyen puzzle-özés, én is szeretek olvasni, Dása is szeret olvasni. Mindenki azt gondolja, hogy nekünk külön-külön nem történnek dolgok, és mi egymásnak nem tudunk mit mesélni, de tudunk. Tomi elmegy minden vasárnap kutyaóviba, és akkor ott történnek dolgok. Én ugye anyukám ruhákat csinál, versenyruhákat, és nekem sokszor kéne ott lenni, amikor megrendelő jön. Ezért nekem ezek pont 3-4 órás dolgok, amikor én elmegyek, akkor nekem a köveket kell berendelni, meg érzünk egymáson, mikor kéne az, hogy ne legyen ott a másik. András beleszületett a művész családba, úgyhogy neki ez volt az élete. Az elején ő is kevesebbet tudott festeni, mert azért nehéz időken mentünk mi is át. De az, hogy én is értek ahhoz, amiket ő fest, hogy élvezem, amikor tényleg bemegy a műterembe, és akkor megtörténik az új remekmű, és valóban látom, hogy milyen jó dolgokat csinál. Szerintem ez lehet, hogy segít egy kicsit. Itt van még egy titok, a hosszú házasság titka. Igen? Az, ha a párodot Muzsának tudsz nevezni. Igen. Igen, Andika mindig fészket rakott, tehát ő szívesen vállalta ezt a szerepet, jöttek gyerekek, és megtanult úgy főzni, hogy hál' Istennek Konyha Művészet újság volt az első, amit előfizettünk. Tehát ő szeretetből csinálta ezt az egészet. Most meg hál' Istennek Andika is első lépéseket tette a művészet terén. Nekünk minden ilyen fontosabb dátumunk, szerelmi dátumunk februárra esik, és akkor nagyon szeretjük a Valentin napot, a házasság ugye hónapja február, és döntöttem, hogy akkor egy ilyen kis Valentin napi kollekcióval, kis szerelmes versekkel. Kamara kiállítás lesz Vácon. Kezet fogva megtalálom az élet örömét. Szívem kulcsa nálad van, mert te vagy mindenem rég. A
házasság, ez egy szentség, és mások vagyunk, de mégis együtt élünk, szóval muszáj megtanulni egymás nyelvét, mit szeretünk csinálni, mire van szükségünk, és lehetőség adni ennek. A jegyes párosoknál általában azt tudjuk észrevenni, hogy ez az első közös projekt, amit közösen kell, hogy megtegyenek, és ott veszük észre, hogy ez nagy nehézségekkel jár nekik még. A tánc igazából egy szavak nélküli beszélgetés, és fontos az, hogy megértsük egymást szerintem szavak nélkül is. Úgyhogy én mindenkinek tudom ajánlani, mert számtalanszor jönnek úgy párosok hozzánk, hogy azt mondják, hogy akármilyen fáradt vagyok, de eljövök, mert tudom, hogy itt feltöltődök, és újra egymásra találunk. Ezzel adásunk végéhez értünk. Jövő héten pénteken ismét várjuk Önöket a képernyők elé Rondóval. Tartsanak velünk akkor is, köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!